Sziasztok, én Béhun Gamer vagyok, és itt van velem Zix. Sziasztok! És ez egy FIFA Coop videó lenne. Igen, most egy kis újítás a Cségó Fanobet betting és a NBA után. Ja, Beszélsz játékban. bocsánat, mindjárt orvoslom a helyzetet. Az igen, kapufa fiam. Amúgy egy videóban 2 meccs lesz. Jó, orvosoltam. Úgy tervezzük, hogy 2 meccs lesz. Az igen, szép volt írni ezt a film. Kezdődjön is az első meccs. Bayern München ellen. Let's go! Easy win. Majd tudni kell rólunk, hogy bénák vagyunk. Ja. Na, már mi nem vagyunk bénák, csak kóba vagyunk bénák egymással. Ó. Amúgy én vagyok a piros és... Na, csak elmondom, hogy aki nem látná, hogy ő a kék, én meg a piros. Da. Bizony, de. Na, gyere ott a Busquets a 10-es space-ével. Az nagyon jó! Kesneszti, gyerünk, Kesneszti. No reklám PLS. Jó, hát nem reklámozom. Ne! De hallottam, hogy a kapufán. Jó, kiviszi, nem. És pontos. Vettem. Hát ez 0-100. Igen, lesz ez a sorozat. Ja nem, volt ez a sorozat. Jó, de nem lesz ez belevágva, azt tuti. Ne szívas már! Messzi vas már! Paszki! Add be! Ne! De miért rúgtad rá? Hát Nem számított erre, gondolom. Nem. Bocs. Nem láttam igazából. Ott van középen. Add be! Rugrás! De ezt nem hiszem el most már. Miket még? Most nem vagyunk olyan rosszak, csak... De. Aha. Nekem volt már. De. Kicsiben nyomtam. Na, jó, ne kapkodjuk el. Jó, add be. Ezek bénák. Ne szívas már! De ezek olyan bénák, baszki. vagy vele. De már hívtam oda. Fél, jön a Messi. Jó, És mi lesz? easy money. De kifele passzoltam, na mindegy. Go be. Gobert! Rudi Gobert! Easy Na, money! ez az majdnem kapufa már megint. Nagyon szép gól volt. GG. Szépen Megvan a meccs. Megvan a meccs szerintem. Amúgy szépen kijátszottuk, az jó volt. Itt nagyon szép. Easy. Boom, med easy. Ez is majdnem azért kapufa. Hát azért nem tudom hány lövésünk. Fél időben megtudom azért statisztikát, hogy hány lövésünk volt, basszus. Aztán most nagyon sokára vagyunk. Most viszont valahogy meg kéne oldani. 11-est harcolják ki. Mascherano! Bazd meg! Itt ez... Opa. Amúgy a védés volt, hogy Mascherano lőtt volna egy... Basszus. Hát emlékszel a long shootot, tudom, amit vele lőtti egyszer. Tudod, mondtad, hogy már milyen régóta nem lőtt gólt, azt lőtt egy long shoot gólt. És már hát... Emlékszel még? Emlékszem, Ez kurva nagy gól volt. Tudom. Támaszkodó láb volt. 1-0 vezetünk, 9 lövésünk volt, az ellenfélnek nem sokkal több, azt hiszem neki 7 vagy 6, vagy 5, vagy nem tudom. Nem néztem a sajátunkat, néztem. Igen. Nekünk 9 lövésünk volt. De Busquets long shoot lett. Úgy is van, Messi! Attól még, hogy nem megy neki élőbe. Most megy. Nem megy neki. Ott a Busquets, én is azt szúrtam ki. Hát mert én voltam vele. Tudom. Boém! Otta. Rage quit szerintem easy money-ba. Nem, szerintem csere. Nem. Rage quit. Na, első meccset nyert. Első meccs kilépett az emberünk. Hát mi folyik itt nyakláncon gyöngyösen? Na, let's do this. Let's do this. Mindjárt jövünk a következő mérkőzéssel. Itt is vagyunk, egyen az Allianz arénában, köszönjük szépen. Allianz. Azt mondtam. Allianz. Hát aztán úgy megfogalmaztam. De... Easy! Visszahúzod. 11-es íz is van. Azt mondom, íz is van. Ez is van. Piros. Sárga. Fekete. Ez a magyar fene. Ja.
Második mérkőzés, és megint vezető. És te lövöd. Hát én Suárezzel lövöm, már nem azért. Kösködött. Hát nasszal fogom most kijönni. Videóba bazd meg, hát ez easy money. Így is van ugyanúgy. Macarena. La Macarena. Mekkora egy Ott a Messi! Láttam ám. Nida, no jó, te csukó. De sukor. Amúgy lehet hallani, hogy ropog a székem. Ezt lehetett hallani, hogy ropogott a Suárez csörtje. Ferrari! Nem áll! Ferrari! Kibaxoltam, figyeld meg! Baxout! Gyere, kibaxoltam! Gyere, Ferrari! Ott a Ferrari! Mit csinálsz? Hát de Iniestának akartam! Ínye! De hallod? Úgy kibaxoltoltak. Haladj! Ferrari! Mi van? Mi van? Azt visszakerül hozzá. Azt egy. Mi van? De! Felé rúgja! Ki volt ez? Lám. Hát ez nem tud lőni. Hát tényleg tud lőni. Hát van egy 10-es. Pizikája. Tiéd, de hova? Figyelj már oda. Hát előre, visszafelé fejezni. Fejede. Az ízében megvan. Pikuéja! Gyere már! Hő! Ez az igen 11-es! Nem, csak szabad! Nem már, rohadjál! vonalról, figyeld. Piros! Ez az. Tizi. Nem. Ó, de és megint te passzod le. Rárugja. Szó adtál volna, Ja, basz. bocs. Buszkesznek akartam. Elrúgtam. Ja, Suárez, hát akkor ezt be is rúghattam volna. Hát nem, az nagyon középre ment, passzoljon. Baszki. Az itt nem az övék. Ó, valaki? Tudom már. Úgy jó. Elveszi. Gondoltam. Mi folyik itt gyöngyösön, basszus? Hallod, ez milyen buggos FIFA meccs? Lehetett volna, baszki. Elhitték, oda passzolna jobbra. Szabályos. Box out. Jó, látod? Azért mire jó a box out? Hallod, itt esnek kellnek a játékosok, itt eslikol mindenki. De nem hiszem el! Jó! Ismétem még! Tizi! Ezt nem hiszem el! Ebből és mit lesz? És ha megint elrugod? De nem ezt szívek, mert mindegy, ezt kiadjad. Azt hogy? Hát mondom kiadjad. Ez hack. Miért nem hívod oda? Hát mert oda kiadom. Azt az milyen geci volt. Jó. Az. Piros, figyelj. Az lesz, nyugi. Annak kell lennie. De ennek annak kellett volna lennie, baszki. Hadd rúgjam már én meg. És megint ki fogja hagyni. Nem, most azért odafigyelek, hogy kivel rúgom. Piké. És mondtam, hogy Piké. Rúg már-e. Piké. Piké. Ne, tökörcsöt szagaptom, basztus. A böde. De azt mondja. Láttad két embert és leterítetted. De nem láttad? Azt mondja, de láttam. Azt mondja, Na, leterítettem. rage. Akkor megyünk még egyet. Ez semmi nem volt. Na akkor következő meccs. Kezdetén jelentkezünk. És vagyunk Bayern, igen, 3-ból 3 Bayern. Érted? 3-ból De
3x3-at kéne passzolnod is. Ugyanazok! Ugyanazok, esküszöm. Dehogy? De, De, ezek ugyanazok. Mi a szar? Mit ma... 1-0. Sárga a fű, mint a Sanyi foga. Meglocsollak. Jött papa. Mekkora rím. Olaf Meister, Zix Meister, Rim Meister. Ja. Na, hajrá. Végig. Jó! Beadjam, tudod, Jordi Hávás. Ne. Oké, akkor nem adom be. Akkor nem adom be. Menj vissza, kiviszed. Passz már, de mi? De szögletet akartam. Azt már nem rúgja rá. Így is van. 3 ember között csak be tudja passzolni. Előbb 2-0-ra verjük őket, most vezetnek első félidőbe. Jó, ez az, rúg már rá! De bár basszusba úgy rúgtam már, hogy... Nem bírtam rendesen rárúgni. Steal that shit! Easy money! Piqué! Messi. Piqué! Nice pass, Piqué. De az mi? Hát egy előre futtak a játékosok. Na, hát most azon nevettünk igazából az előző meccsen, hogy milyen balfaszok voltak. Hát most azon nevettünk, hogy milyen balfaszok a védőink. Csak az a baj, hogy te már feladtad. Adjattam fel. Ezek hülyék. De indítani fogja mindjárt valamelyiket. A nagy szart, gólt fog lőni. Ki meg kibaxautol. Hát bazd meg. FIFA velük van. Nézzük is ott, nincsen feltartás egyáltalán. Nézd meg, csak becsúszás, only. Hallod, ez csak lövőcseleket csinál. Hát de bazd meg. Ugye indítja, hallod? Mester 3-ast meg fogják lőni. Nem! Mi ez? Neuer, figyeld már, világ legjobb támadója, baszki. Hallod? Jobb, mint Messi, jobban lő, meg jobban lő, mint Ronaldo. Jobban lő, mint Ronaldo. Mi ez? Hát jobban lő, mint Ronaldo, baszki. Hát bazd meg. Milyen mindjárt vissza passzolják. Becsúszás, easy money. Csúszika. Hallod? Easy goal. Lagy. Passz. Most rúgjad már, rúgjad! Rúgjad! Így is van! Mekkora gól! Hallod, mekkora gólt tettem már? Gyerünk, hajrá, 2 perc, easy! Hoppa, figyeld! Azt hittem, nem megy be úgy. Becsavarta. Hallod, befújt. Ugye hátrarúgják X-el a kapusnak. Hallod, befújta a szél. Mi? Hát... ő még comeback is lett volna. Na mindegy, ez a videó ennyi is lett volna, ha tetszett, lájkold és iratkozz fel. Én Béhun Gamer voltam, sziasztok! Sziasztok! Töp.